Hello, hello, sziasztok, ez már a lakásfelújítás 7. rész, az első réteg tessék fönt van. Vannak kis hibák, meg eszembe jutott pár dolog. Például ez itt, hogy ez itt most, ez így oké, okay, eddig így nem volt a szőnyeg alatt, de hát csináljuk meg rendesen. Jaj, most erre az is eszembe jutott, hogy nem vettem szegbilincset, úgyhogy mehetek keresgélni. Szóval itt egy csatornát gondoltam, meg egyet függőlegesen a tévétől lefelé a... Fehér az egész, nem láttak semmit. Szóval így lefelé egy csatornát, hogy föl kéne rakni, szóval be kéne fúrni úgy meg függőbe, hogy ott azt el lehessen vezetni rendesen. Ez az egyik dolog, oda fölszögelni. Aztán meg kihullik, azt akkor még lehet javítani. Azt nem tudom, hogy kijön a tükörnek a helye, vagy ott is kell javítani, ugye, és vannak olyan helyek, ahol lehólyagosodott a festék, de aztán így reggelre visszaszívtak, úgyhogy most vettem dolgoz multifillert, de most a tubusos, amit nem kell fölkelni, csak megmondtott bele, lehúzott spaklival, egy óra, fél óra múlva, óra múlva. Itt volt valahol, ilyen hiba meg pont itt. Itt. A spaklival meg kell keresni, csak meg kell kakargatni a falat, aztán majd ledobja, hogy hol a hiba. Szóval ezeket meg kell csinálni. Most ez lejön itt ez a pár hólyag, vagy nem, ezt egy egyszerű módszerrel elégjük ki. Most ez itt reggel higázott, ez a henger, úgyhogy tömény víz van benne. Ugye amikor bele fogom mártani a festékbe, akkor először nagyon vízes lesz. Ami nekünk jó is. Jó kis vízes festékkel megburítom, és ha ledobja, ledobja, ha nem, nem. Ha ledobja, akkor spaklival simán megtaláljuk azokat a helyeket. Annyira emlékszem, hogy valahol itt vannak a problémák. Ezt a részt itt végigfestem ezzel a vizes vacakkal, és most két lehetőség van, majd gyönyörű lesz a felület, és akkor semmit nem csinálunk, vagy szépen lehólyagosodik. És akkor lefoljuk spaklival, azt rájavítunk. Nem tudom sajnos pontosan hol volt, csak tudom, hogy itt láttam a hólyagokat. És hogy 10 perc alatt már így látszanak is a hólyagok. Ugye, ott van is valami, valamivel szépen le kell tolni. Ez az. És na, így, így. Ami festék följön, azt jobb ilyenkor. A szép fehér falamat megjelöltük. Igazából ezt a hármat találtam. Ugye portalanításod most nem kell. A nedvesítés az durván ennyi, hogy elkenjük ott a festékes vizet. De itt valami kiáll a falból. Ezt az ide kéne távolni. Ez ezért dobta itt. Ez nem tudom mi. Miért van ez itt? Ajaj! Hát ebből itt a kis hibából lett egy nagy hiba. Ilyenek vannak a betonban, ugye? Ha mi ez? Na, most már azért kell nedvesíteni, meg portalanítani, mert van mit. Hát ez csodaszép. Hát nem én lennék, ha ilyenre nem kéne szívni. Még annyi, hogy jó nagy fényjel megnézem, hogy nincs valahol hólyag még a falba. Itt le kell. Na, itt még itt van. Itt van egy. Megtalálom újra. Itt ugye? Aha. Ez az. Itt vannak ezek a részek, amik leváltak. Nem tudom mennyi. Így. Szerintem portalítunk. Meg vizezünk. Együtt. Ez egy ecsette, száraz ecsette jobb lenne, de most én nem találok itt száraz ecsetet. Főleg itt egy vízes ecsette jobban járok. Most letöröm a felesleget. És akkor most már tényleg jelent a multifiller, amit most a tubusos változatot csak egyszerűen meg kell bontani.
és nyomni. A másik falon itt a tükör mellett is van egy kis lyuk. Hopp, ez nem lett olyan jó. Talán így. Most még az ilyen maradék hibákat itt ott. Le lehet javítani. Viszont ebben nagy részben megnézzük, hogy vizsgálszik egy ilyen nagyobb felületen. Még nem is használom ezt a 330 grammosat. Az utána nem hiba van, amikor ezek egy szintek vagy izelt meg.
Na, akkor ezek kész vannak. Mindenkező is vannak, és fel is jön tenni, mert helye ott van. És ugye a vezetékek nem össze-vissza lesznek. Na most legalább annyira összecsúváztam a falat, hogy látszik valami a videón. Hát akkor lett most már másfél, hát nem, egy és egy, de egy és egy negyed órája szárad ezek. Ezeken a foltokon meg másfél. Tehát remélem, hogy már több hiba nem lesz, és körbeérek értelmes időpontban az egészen. Mert már valahogy nincs erőm, kedvem tovább fejlődni itt, és most már dél van, és reggel 6 óta csinálom megint. Jó lenne időbe abba hagyni. Szóval akkor csiszolásra fel, olyat már láttatok, úgyhogy azt most itt kivágjuk. Most a lejavításokat átkentem. Szóval csak azt, ahol javítottam, azokat lekentem. Mind a két falat, a pár pöttyöt. Meg itt a cső mögött ecsettem még egyszer. Végigfestettem, illetve itt a klíma körül és az ablakon idáig le. Szóval még egy-két él, aztán az összes sarok körbe vissza van, hogy azt mondjam, hogy a sarkokat még egyszer, de itt elfogyott a 10 liter. Ez az 480x, 420 és 265 magas szobára egy rétegbe elég, úgyhogy a sarkokat kétszer kenet ki. És akkor most még folytatom, hogy sorba csak megiszom a kávémat, kikenem az összes élet, imádom ecsettel, és utána végre legurítom a második réteget, addig már ezek a javításokat, amin a körbe csetelek, az másfél óra, kettő, hogy két óra múlva már nyugodtan megszáradt. És... most olyan kérdés, egy gyakori kérdésekkel, hogy hogyan kell megnyitni a Duluxos festék dobozát, ha megmutatom. Dulux unboxing. Támasztam a kamerát, hogy lássátok. Valamink. Itt van el a kis fül, ezt lehajtod, ezt a részt elnyitod, és kész. Aztán jöhet a keverés. Szép egyenletesre, aztán mehet a sarok testét. Hát csak elmondom, mert úgyse látszik. Az összes lejavítást és az összes sarkot átkentem ecsettel, ez már a második réteg. A csövek mögött, körbe, a plafon alatt, ugye ahol nem ír oda az ekkora henger, úgyhogy kezdődik a végjáték a második réteg felhengeredése. Megpróbálom megmutatni, hogy hogyan lehet jó festeni Duluxszal, persze Dulux hengerrel, meg egy teleszkópos nyíllal, az kell hozzá. Megmutatom utána, milyen szép lesz, bár kameraképen nem biztos, hogy változik. Nem a teli vödörből, vagy másikba átöntő kisebb a darabó. Ugye egy nem látható helyen a kimosott henger, hát az ujjal nincs, van az ujjal, ilyet nem kell. De általában a kimosott henger, vizes, amikor először a festébe merítettek a nagyobb vizes, az egy nem látható helyen, a látható mögött, stb. Elmondítasz egy pár hozzá, utána már egy bejáték. Amikor bejáték, akkor fölveszed a festéket mindenhova, lenyomod a rácson, és a két élét így is legurítod, ne legyen elkusz festéken, ne gyártás legyen, valahol földobsz egy kis darabot, ilyenkor meg elmény hozzá sem menjen, és azt az elején sokat feltett részt, ilyenkor vissza a kész, és el van szívozott. Szóval így le, vissza, ilyen cikcok, miután már el van szívozott. De még mindig nem nyomod rá, hanem nagyon könnyedek. Még egy kis négyzetméteres részek. Mondjuk egy négyzetméter föl, aztán egy négyzetméter lent. És idáig a rabocás vezet, ezt rámolítok. Szóval mindig van átfedés. Egy olyan másfél-két henger esetben legurítani a két élét, és akkor ide alá is teszünk fel. Ugye D-alakba, és amikor fogy belőle, akkor visszamegy a kedvére. Tudom, ilyen kegyeletes állat, hogy finoman borítottas be el. Ilyen Z-betű alakba.
rész, mint pontom, hogy a ráterésen van. Probléma általában a ráterésen az, hogy már kicsit korábban, hogy ezt egy 5 perccel ötödött engedettem. Tudni, hogy kiálltam ilyen megoldani kicsit a részt, mint esetünkben. Na, akkor rögtön fölöttem még ezt a darabot, amit kerestem. Akkor végeljöttem odáig, hogy utána a ráfedéstől elindulva szépen begézzel állítékkal. Mert fölületettem föl egy négyzetméter falura, elhordoztam is, és az egészet újítom át. Aztán mellé is hét. És ilyen nagyon pici fél bolygát, fél hengen, mint az 10 centi, 15 centi teljes magasság méz elvén, hogy ismét látod a tévére, és most már föl tudok lakodni. És néz tovább.
kész. Már olyan szinten kész, hogy a második réteg most van fenn, jó párás, gőzös, ez a fal volt az utolsó, és így ott végeztem. Ugye először megint sarkok, meg a radiátorcső, összes sarok, és akkor utána onnét lett elkezdve így, körbe, és a végén ez a necces fal úgy lett javítva. Hát most még vizes, talán nem poposodik sehol, nem tudom mennyire fognak látszani a javítások. Többé-kevésbé nem. Még annyi, hogy a tépligbe bele kell tekernünk valamit, mert ez egy elég kemény festék, ne kössön bele, mert akkor, akkor megint le kell tépni a festéket valamivel, hogy bele lehessen tekerni egy csavart. Hát, megnézitek reggel? Hát iratkozzatok fel! Sziasztok, ez volt a Duluxos festés.